elég régen vagyok én is jelen, meg szerintem a kollégák is, akik részt vesznek ebben a projektben. Konkrétan ilyenben még nem. Nekem elég újszerű a mentorok magatartása, elég újszerű az, hogy teljesen öntevékenyen tudnak jönni-menni a diákok ebben a programban. Végső soron azt is lehetne mondani, hogy amennyire ők jól érzik magukat ebben a történetben, annyira lesz sikeres a program. Tehát itt nem lesz semmilyen diktátum, nem lesz rájuk diktálva semmi, vagy rájuk erőltetve pláne. Még egyszer innen most, itt az elején a startnál mindenkinek az ő munkát kívánok. Ez a történethez